Részlet a 11 titok sorsiránytű című könyvem 4. fejezetéből, melynek címe a Szent Anyag, a látható valóságunk. Akkor hogyan szerveződik most a valóságunk? Milyen anyagot, azaz helyzeteket teremtünk magunk köré? A parapszichológia képviselői szerint teremtett világunk a tudatalattinak nevezett mező frekvenciájára hangolódik. Sajnos minél több egy ember tudatalatti blokkja, annál kisebb mértékben tudja, hogy éppen mit teremt. A tudatalatti, amihez nem férek hozzá, amit eltakar valami. Ez a valami pedig az ego. Ha az ego kiterjedt, nagy a felülete, annál nagyobbat takar ki a teljes tudatból, és annál nagyobb lesz az ismeretlen, a tudatalatti felülete. Az az igazság, hogy ez teremti valóságunkat. Ez az ismeretlen, tudatunk mögöttes tartománya felé terel minket, amit a valóságunkban felfedezünk. Tehát amilyen a tudatalatti tartalma és ereje, olyan erejű, frekvenciájú anyag, helyzet alakul ki körülöttünk. Ha a tudatalatti sűrű, nehéz hozzáférni, akkor nehéz, sűrű valóságot teremt, köznapi nyelven fogalmazva nehéz helyzeteket generál. Ha a tudatalatti áttetsző, akkor könnyű az átjárás a tudatosba, és légies, könnyű, kellemes világot teremt magas frekvenciatartománnyal. Tudatalattunk tehát a teremtünk. Erről sokat publikált Ben Johnson, Alexander Lloyd, Bruce Lipton vagy Anita Moorjani. A saját tudatalatti teremti azt, amit most is látsz magad körül. Milyen a kapcsolatod, hol élsz, hogyan szervezed napjaid, mit eszel, kivel beszélgetsz és miről, milyen autóval jársz, kikkel találkozol, bőségben vagy szegénységben élsz. E kérdésekre lehet szubjektív válaszokat adni, hiszen sem a bőségnek, sem a jókednek nincs empirikus mércéje. Egy rosszkedvű ember is mondhatja magáról, hogy boldognak látom magam, és egy milliómos is érezheti magát szegénynek. De tudd, az ego játéka ez, hogy minek tartod magad, ugyanis a körülményeit figyelembevételével sorol az ego valahová. Az ego akkor nem ismer sem kategóriákat, sem sávokat, ha a tudatosság és a tudatalatti tiszta, csak isteni erények, vagyis félelem nélküli, egészséges principiumok maradtak benne. Azt üzeni ezzel, van, ami szüntelenül változik, és a gazdagság és a szegénység, a boldogság és a boldogtalanság is ugyanaz az állapot. A tiszta tudat nem méricskél, csak egyszerűen, közönösen tudomásul veszi azt, hogy van valami, de különösebben nem hozza lázba valaminek a megtartása sem, és az elvesztésétől való félelem sem. Minél nagyobb az ego, annál nagyobbat takar ki a tudattalamból. A teremtés azonban a tudatalattiból történik. Minél nagyobb az ego, annál nagyobb a tudatalatti napkorongja előtt az ego holdkorongja, tehát annál kevesebb a rálátásunk a napra. Amit az egón diktál, abból akarjuk elérni, megvalósítani a boldogságunkat, de mivel a tudatalatti a főnök, pontosan az akar dolgok ellentéte valósul meg. A tudatalatti szeretné megmutatni magát, megmutatni egyensúlyi, nyugalmi energiáit. Ez pedig csak úgy tudja, ha felfedi előttünk az egót, felfedi előttünk, hogy nem haltunk bele abba, hogy épp az ellentéte valósult meg annak, amit akartunk, és ezáltal meglátjuk egónk önző szándéka miatti vágyainkat. Minden egyes felismeréssel, amikor tetten éred egód szándékait a tudatalattid által, rájössz, hogy minden vágyad mögött érdekvezéreltség áll. A kegyes, nagy tudattalan abban segít, hogy teremt, de nem azt, amire az egódnak szüksége van, hanem önmagát manifestálja, tanít téged és felismerésekre vezet. A teremtés lényege tehát a felismeréseknek. A materializációs folyamat nem más, mint a tudatalatti szüntelen munkája, hogy felfedje előtted egódat, hogy megszelidítse, csökkentse a holdadat, hogy egyszer csak teljes pompájában ragyogjon a tudattalan fénye. Ha elérjük a felébredett szintet, ebben a tudati mezőben az ego és a titkos tudat nászra lép. A teremtés természete megváltozik, és végtelenül egyszerűen a legjobbakat hozza el minden áldott nap. Ekkor már nem felismeréseket vár tőled az univerzum. Ekkor a teremtésed vágya az lesz, amit Isten is szeretne, hogy teremtésed távoli céljai megegyezzenek az ő szent akaratával. Ekkor válsz a tudattalanoddá. Ekkor már együtt lélegzel ragyogó önvalóddal, a benned lévő Istennel. Ekkor éled a neked szánt legjobb sorsot. Lélekszenvedélyed megszületett, csak az igazat és a jót akarod magadnak, és az is fog megtörténni.
Különleges pillanat ez a léleknek, amikor nincs többé a tanításodért létrejött esemény vagy helyzet, nincs szenvelgéssel átitatott valóság. Ez az állapot az online teremtés, amikor a teremtésed és a vágyaid megegyeznek a legfelsőbb akarattal, amikor vágyadat illetően nem ütközöl ellenállásba az univerzumban, amikor a manifestálódás gyors és könnyű. Ez a tér a szabad akarat mezeje. Kizárólag ezen a tudatszinten létezik a szabad akarat, mert a te akaratod ekkor már megegyezik Isten akaratával. Ez a világ már nem a tanításodat szolgálja, mert már felébredtél. A teremtett világ ekkor már mások felébredését szolgálja. Észreveszed, hogy a felébredésed után nagyon mások lesznek a céljaid, mint máskor, más ember lettél, más célokkal és más energetikai működéssel. Ez a felébredett állapot a lelkes és nyugodt állapotot hullámzása félelmek nélkül. Ez az a mező, ahol nem a holdfény dereng, hanem a nap ragyog benned. Amikor megszűnik az ego akarat, akkor válik isteni szintűvé a teremtésed. Már nem a gondolataid vagy a vágyaid teremtik valóságodat, mert azok már nincsenek. A belső békéd lesz a valóságot teremtője.